Karinci Frigyes Általános Művelődési Központ 6. B osztályos diákjai vagyunk. Figyeljünk, hogy fokozzuk intézményünk energiahatékonyságát. Iskolán 2005 óta ökoiskola, és idén harmadszorra pályázunk erre a megtisztelő címre. Az elektromos áramfogyasztás csökkentése érdekében az osztálytermekben a régi neoncsövek helyett korszerű, tükrökkel kombinált fénycsöveket szereltek fel. A tanórák alatt a folyosón a villany mindig le van kapcsolva. A nem használt berendezéseket mindig áramtalanítjuk. Most az iskolai konyhán vagyunk. A konyhán található mosogatógép rendkívül tisztán és gyorsan dolgozik, és víztakarékos is. Saját karbantartó csoport gondoskodik arról, hogy a vízcsapok elromlásakor a javítás azonnal történik. Ez a kis gumitömítés okozza a bajnak a lényegét, ha ezt kicseréljük, akkor a víz abban marad a csöpögés, és ezáltal nagyon sok energiát és vizet spórolunk meg. A mosdókba nyomógombos, időzáros csapokat szereltek be, hogy elkerüljék a túl sok vízpazarlást. Ezen kívül mozgásérzékelő lámpákat is szereltek fel. Intézményünk saját hőközponttal rendelkezik. Iskolaszüneti napokon a fűtést szakaszosan működtetik, a nem használatos helységek fűtését minimálisra csökkentik. Iskolánkban 4 helyen találhatók szelektív hulladékgyűjtők, ahol külön gyűjthetők a fém, papír és műanyag hulladékok. A látogatóknak használt ellengyűjtőjárára áll a rendelkezésükre. Az osztályok ellengyűjtő versenyekben vehetnek részt. Iskolánkban energiavadászatot tartottunk, ahol megtudtuk, hogy a legtöbb pazarlást az égbe felejtett lámpák okozzák. Ennek megelőzése érdekében kapcsold le feliratú címkéket gyártottunk, és kiragasztottuk minden villanykapcsoló mellé. A kapcsolat le feliratú címkék segítségével az iskolai áramfogyasztás csökken. Az osztályokban környezetvédelmi felelősöket jelöltünk ki, akik ügyelnek a villany lekapcsolására, a rendszeres szellőztetésre és a szelektív hulladékgyűjtésre. A megújuló energiaforrások népszerűsítésére terepasztalt készítettünk hulladékokból.